Köszöntöm az esti mérleg nézőit, épül a színpad a Városház téren, egész Székesfehérvár a március 15-i ünnepünkre készül. Az esti mérlegben erről lesz szó, maradjanak velünk! Tisztelgő és masírozó gyermekek a fehérvári laktanyában. A felsővárosi óvoda március 15-ére különleges módon készült a hétvégén. A felsővárosi óvoda a gyerkőcei lelkesen gyakoroltak együtt a Magyar Honvédség 43. Nagy Sándor József, híradó és vezetés támogató ezredének katonáival a kicsiknek tartott alaki kiképzésen. Élményt adni, élményt kell biztosítani, és élményt kell adni a gyerekeknek, hogy belülről fakadó legyen az ünnep, és érezzék meg ennek a méltóságát, azt, hogy akkor most a katonákat ünnepeljük, a honvédeket méltóképpen. Az óvoda gyermekei minden évben március 15-e előtt tematikus foglalkozásokon vesznek részt, hogy az ünnepről és a honvédelemről ne csak tanuljanak, de meg is élhessék azt. A kéthetes ünnepségsorozat keretein belül megépítették a Pákozdi Mészekhegyet is a felsővárosi óvodásoknak, akik csapatokban, vitézi próbákon mérték össze ügyességüket az ezredéves általános iskola tornatermében. Az óvónők azt szerették volna megmutatni a gyerekeknek, hogy a vitézek, huszárok milyen próbákat álltak ki egykoron. Nyilván, hogy egy óvodáskorú gyereknek a tevékenységek által hozhatjuk közelebb ezt az ünnepet. Így már az előző héten a gyerekek toboroztak, zászlókat festettek, kokárdát készítettek, lovakat járattak, borbénál voltak, huszárbajuszt festettek maguknak, és a tegnap ismerkedtek a laktanyával, laktanyai programunk volt, ott alaki kiképzésen vettek részt. A felsővárosi óvoda pedagógusai fontosnak tartják, hogy március 15-e ne egy egynapos ünnep legyen a gyermekek életében. Városot játszottunk, lovag voltam, és védtük Magyarországot. A sportot és a hagyományokat összekötve, a megszokott óvodai környezetből kiszakadva ismerhetik meg a gyerekek a magyar történelmet. Nagyon jól érzem magam itt, és nagyon jó dolgokat csinálunk. Március 14-én csütörtökön délelőtt megemlékezések és koszorúzások várják a lakosságot a székesfehérvári 48-49-es emlékhelyeken. 9 órakor a Jubál Károly emléktáblánál, a Halesz Parki 48-as emlékműnél, a Fekete-hegy szárazréti közösségi ház Vem József tábornok mellszobránál kezdődik koszorúzás. 10 órakor a Petőfi emléktáblánál és a Rónai Jácint emléktáblánál, 11 órakor a Fekete-Sasztállónál, a Petőfi szobornál, 12 órakor a Pelikán udvarban és a Kodolányi János Egyetemnél kezdődik megemlékezés. Március 15-én pénteken, mint minden évben, látványos, fiatalos összművészeti produkciókkal ünnepli Székesfehérvár az 1848-49-es forradalom és szabadságharc évfordulóját. A Márciusi Ifjak című utcaszínházi bemutatót két alkalommal láthatja majd a közönség a Városház téren. Most az ekosmester, te nem szolgaságra teremtetted az ember, különben nem adtál volna neki észt, akaratot és értelmet. Akkor csak is állatokkal népesítetted volna te a Földet. De te a saját képedre formáltál minket. Hát most engedd meg, hogy kisegítsen. Bocsáss meg nekem, hogy a múlt heti vasárnapi Isten tiszteleten nem vettem részt. Ahogy nem voltam ott az előző, elmúlt hetekben, hónapokban sem. De én nem a házadban tisztellek, hanem a szívemben. És a tollammal szolgálok. Engedd meg nekem ezért, hogy elkészíthessem ezt a kis verset, ami már napok óta itt zümmög a fejemben, és ne kérdezz, hogy miért, mert nem tudom. De azt tudom, hogy a vers kell. Most kell. Sehonnai, bitang ember, ki most, ha kell, halni nem meg, kinek drágább rongy élete, mint a haza becsülete. A magyarok istenére esküszünk! Esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk! A Vasvári Pál gimnázium diákjai lelkesen készülnek az 1848-49-es forradalom és szabadságharc évfordulójára. A költő nemzeti hős bőrébe bújt Árdjelán Ádám szerint ez egy nagyon fontos és meghatározó szerep az életében. Úgy érzem, hogy ez a leghitelesebb szerep, amit valaha előadtam, hiszen március 15-e egy időtlen ünnep, nem csak a politikai üzenete miatt, nem csak a politikusok nyomják,
hanem a fiatalság ereje miatt is, és én ezt közvetítem, nem a politikai üzenetét elsősorban, és úgy érzem, hogy ez az az erő, ami a fiatalságban bennem is megvan, amit most kiengedünk, ez teszi hitelessé az egészet. Mondhatjuk, hogy azért pozitívan, de mély nyomot hagy benned egy ilyen szerep a te életedre vonatkozólag? Igen, mondhatjuk úgy. Nagyon örülök, hogy itt lehetek és részt vehetek az előadás elkészítésében. Hogyan készültetek és hogyan élted meg ezeket a próbákat, ami egyébként még most is zajlik? Hát a próba folyamatokban már volt részem, úgyhogy igazából a próbák azok, mint egy átlagos próba, nagy különbség nem volt. Maximum annyit tudnék mondani, hogy többen voltunk az átlagosnál, és kicsit jobb volt a hangulat, hiszen sok fiatal volt jelen, de igazából egy átlagos próba folyamatról beszélünk. A produkció középpontjában a fiatalság ereje áll, amit a darab írója, a rendezője szerint minden évben fontos megmutatni és továbbadni. Maroknyi mindenre szánt fiatal egyetlen nap leforgása alatt egy 50 000-es tömeget tud egy ügy mögé állítani létezhetetlen időjárási körülmények között, igazából előkészítés nélkül. Valami olyan engedély ez a történelem részéről, amely szerintem évszázadok során sem adatik meg embereknek. Ugye aztán azt gondolom, hogy akkor járunk közel, évek óta írom már ezeket a márciusi műsorokat, és most kezdem el érteni ezeknek az igazi mély értelmét. Most annyit írtam már ezt a történetet, hogy egyre benfentesebb, bensőségesebb viszonyba kerülök magával, a dolog belső immanenciájával, hogy ezt az erőt kell megmutatni, azt a fajta ébredő erőt kell megmutatni, amiben semmiféle agresszió nincs, amiben semmiféle magamutogatás nincs, hanem a gyermek ártatlanságával az égre fel, és azt mondja, hogy az a csillag már pedig az enyém. Ezek csillagvadászok. Ők a jövő építőmesterei, és a kezüket a jövő felé nyújtva a jelen hullámain megpróbálnak változtatni, és változtatnak is. Ezért gondolom azt, hogy ugye minden generáció számára nagyon fontos a mi tudat, amely bennünket összekovácsol, ugye generációk, ugye közös álom a múltról, közös terv a jövőről, ez ugye ez egy generációnak a megfogalmazása, a sok közül az egyik, és akkor azt gondoltam, hogy ezeknek a fiataloknak most megpróbálok egy ilyen pszichológiai, filozófiai kategóriát behozni az életükbe, itt a chat nyelv és a számítógépek nyelvén, a virtuális nem, hogy mi az, hogy mi. Az a mi, amikor egy csomó ember nekiáll egy dologban, és erejét megfeszítve annak a végére jár, ennek az erejét szeretnék megmutatni az idei március. Tavaly ugye piros-fehér-zöldre komponáltuk az erőt, és így lett ugye divatbemutató a Tóparti Gimnázium diákjaiban. Idén most ezt a fajta tehetséges erőt szeretnénk bemutatni, ami vitán felül kiküzdi magának a saját igazságát. Színvonalas produkcióhoz azért kell egy nagyon jó szereposztás is, ahogy ezt tapasztalhatjuk az évek folyamán. Most is így van? A casting a szerencsém van. Tehát ezt én többször is elmondtam, hogy ami engem Fehérváron mindig meglep, az minden generációban a tehetségnek ez a burjánzó sokasága, hogy tulajdonképpen olyan vagyok, mint egy aranyású Alaszkában a 19. század elején, amelyre lenyúlok a magam mellé a földre, aranyrögöt találok. Tehát zenében, képzőművészetben, színészi játékban, most már a harmadik hullám, negyedik hullám van a kezeim alatt középiskolás fiatalokban, és jönnek újuló sorokban a tehetségesebb diákok, versünnepből jönnek, nem versünnepből jönnek, jelentkeznek, telefonálnak föl. Most már szülők is jelentkeznek, ajánlják a gyerekeiket, ajánlják a szomszéd gyerekeit, hogy megnézném-e őket. Referencia lett Fehérváron közösségi, művészeti produkcióban részt venni, és nem azért, mert nézik őket, hanem azért, mert azt gondolom, hogy rájöttek arra, hogy együtt játszani öröm. Ide meg csak néhányan vagyunk, de odakint százak, ezrek, millió várnak. Menjünk ti, és perzseljük végig tisztító tűzként Buda és Pest utcáit! Magában a CSS-ben már elég régen, általános iskolában kezdődött ez a szenvedély, és gyakorlatilag ez azóta
kiteljesedett, ez folyamatosan az életem része. És Jánossal a közös munkánk körülbelül másfél éve kezdődött. A tavalyi október 23-ai ünnepség volt az első közös munkánk, és azóta még nagyon sok követte. És hát már egy ideje eldöntöttem, hogy engem inkább a rendezés része érdekel, mint a színészet, és most Jánostól erre is lehetőséget kaptam, amiért nagyon hálás vagyok. Az idei produkcióban is ugye közreműködsz majd, de hogyan kell ezt nekünk pontosan elképzelni? Milyen ötleteid voltak, mi az, amiben részt vehettél és segíthetted a munkáját? Hát ez egy nagyon érdekes munka volt, kétféleképpen is részt veszek benne, úgyis mint szereplő, mint színész és mint társrendező, és igazából teljesen szabad kezet kaptam, tehát megbeszéltük, végigmentük az egész darabon, hogy mit szeretnénk látni, János mit szeretne látni, és utána felosztottuk egymás között a jeleneteket, hogy mi az én dolgom, mi az ő dolga, és gyakorlatilag a saját jeleneteimben teljesen szabad kezet kaptam. És hát utána nyilván megmutatom neki, hogy mi a véleménye, de gyakorlatilag megmondta, hogy ő nem fog beleszólni, és bízik bennem annyira, hogy jót fogok csinálni. Mik a terveid a jövőben ennek kapcsán? Idén szeretnék jelentkezni a Színház és Filmművészeti Egyetemre. Egyrészt a színházi rendezőszakra, másrészt a filmrendezőszakra. Habár nagyon nehéz bekerülni, és egyáltalán biztos, hogy elsőre sikerülni is fog, de nagyon reménykedem benne, hogy előbb-utóbb azért mégiscsak erre fog vinni a pályám. A város polgármestere szerint a program hitelességét idén is a fiatalok adják. Egyértelműen jelentős különbség van a látogatottsága között a megemlékezéseinknek azóta, mióta a fiatalokat ebbe bevontuk, és egy ilyen utcaszínház tudott kialakulni. Ez igaz március 15-ére, és igaz október 23-ára is. Azt gondoljuk, hogy mindenféle nemzedék jön, kíváncsi a fiatalok műsorára, és élvezi azt, hogy a színpadon és a belvárosban gyakorlatilag megelevenedik az adott ünnepségen belül, március 15-e a legfontosabb ünnepség sorozata, és maguk azok az események, amik akkor történtek, azokkal a díszletekkel, szép ruhákkal, egy szép belvárosi környezetben, és azt hiszem, hogy idén is, és bízom benne, hogy idén is nagyon sokan lesznek, és nagy szeretettel invitálok is mindenkit március 15-i programokra. Március 15-én Székesfehérvár több helyszínen várja az érdeklődőket színes programokkal. Március 15-én már reggel 9 órakor várjuk az érdeklődőket a Palotavároshoz, ahol huszártáborbannak lehetnek szemtanúi, és élhetik át a huszárok világát, a kisebbek és nagyobbak. Itt lehet majd lovagolni, patkót kovácsolni és mozsárágyút is simogatni. Itt a belvárosban mögöttem már látható a színpad, ahol 10 óra 15 perckor kezdődik az utcaszínházi előadás, amelyet Vasvári Pál gimnázium tanulói adnak elő, és Matúz János rendező úr készítette el. Nyári Ádám volt a segítségére rendezőasszisztensként, aki szintén előadóként, színdarabban együttműködőként is részt vesz a produkcióban, de mint rendező is segítette a munkáját. A nap folyamán kézműves foglalkozásokkal, fafaragással, gyöngy vasalással, kokárda készítéssel is várjuk a gyerekeket, illetve a felnőtteket is természetesen. Lesz élőszavas népmesemondás, illetve hangszerbemutató is itt a Városház téren. Megláthatják az érdeklődők, hogy hogyan nyomták ki annak idején a 12 pontot például, és vihetnek is haza ebből magukkal. Köszönjük a mai figyelmüket, az Esti Mérleget látták, holnap újabb témával várjuk Önöket, viszontlátásra!